A hazai sportmédia az elmúlt napokban ettől a sportsikertől is volt hangos, így valószínűleg senki nem maradt le róla, hogy a BHS-e kiválósága Milák Kristóf fantasztikus világcsúcsa világbajnoki címet szerzett a Gwangju-ban rendezett vizes VB-n. A világbajnokságon szereplő csapatot a Duna Arénában rendezett ünnepségen köszöntették. A BHS-e úszószakosztályának növendékei is érdeklődve hallgatták Kristóf értékelését fantasztikus világbajnoki szerepléséről. Ott is a közönség soraiban egy fantasztikus 200 pillanó van mögöttem. Nem igazán tudom még, hogy konkrétan mit csináltam, vagy mi lett ilyen jó, de nekem még úgy gondolom kell ez egy hónap, mert igazából mindenkinek kell egy hónap, hogy amúgy feldolgozzuk, hogy mi is történt. Én nagyon örülök neki. Tényleg nem úgy álltam föl, hogy én most 1.573-at úszok, csak egy olyan 5.72-0-ra. Természetesen a Honvéd média stábja is megszólaltatta a friss világbajnokunkat. Úgy gondolom, hogy jól ment a felkészülés. Igaz, nem úgy mentem ki, hogy én most annyira nagyon versenyhangulatban vagyok, szóval nekem kellett ez az átállás. Elején még olyan kicsit olyan nem éreztem magam igazán jól ott kint, de aztán időben megjött a kedvem. Ott volt nekem a 400-as gyorsváltó, ami meghozta a kedvemet. Szerencsére sikerült a döntőbe úszni, nagyon jó idővel sikerült úszni. Szóval ezek voltak az előzmények. A 200 és 100 pillangón indultam, a 200 pillangón nagyon jól sikerült, világcsúcsot sikerült úszni, 1.50,73-at, elképesztő idő. Én is alig hiszem el, nem úgy álltam fel a rajtvél, hogy most ennyivel, és hogy meg tudom javítani a világcsúcsot, nagyon örültem neki, elképesztő állapotban voltam utána, nem tudtam, hol vagyok, ki vagyok, mit csináltam. És aztán megjött a 100 pilla, a 100 pilla nem úgy sikerült, ahogy szerettem volna, ott kicsit, ott a középdöntőig nagyon jól bírtam fejben is, mentálisan, fizikálisan is, és a döntőn meg igazából elhadartam az egészet, nem úgy álltam föl, ahogy kellett volna, fejben már kicsit elfáradtam, és ez vetetett ahhoz, hogy negyedik lettem. Igaz, ez is nagyon szép idő, csak én jobban szerettem volna elérni. Csak a Honvéd.